Dr. Dudás Ágnes ügyvéd vagyok, 2008-ban nyitottam meg önálló irodámat. Az elején problémát jelentett volna, hogyha nagy mennyiségű anyagi javakat kellett volna az informatikai beruházásokra fordítanom, ezért örültem nagyon, amikor a Google alkalmazásokkal megismerkedtem. Kettőt emelnék ki ezek közül, az egyik a levelezés, amely megkülönítette számomra, hogy a saját regisztrálású doménemen folytassam ezeket. Ez azt jelenti, hogy az e-mail címekben folyton szerepel a dörödudás.hu, ami az iroda doménje. A másik megkönnyebbítő dolog az volt, amikor a naptár funkciót megismertem, ez lehetővé tette, hogy egy időben kezeljem saját privát programjaimat, azokat a programokat, amelyeket az irodában ülve bonyolítok, illetve azokat a programokat, amikor külső helyszínen ügyféllel egyeztetek. Amikor irodavezetőt vettem föl, akkor neki is tudtam hozzáférést adni ehhez a naptárhoz, illetve a levelezéshez, így ő mindig tudta, hogy mikor zavarhat engem, illetve mikor vagyok olyan tárgyaláson vagy megbeszélésen, amikor nem alkalmas, hogy kapcsolatot létesítsen velem. Másik jó dolog az levelezéssel kapcsolatosan az volt, hogy a korábban másik szolgáltatónál, a Freemailnél volt egy fiókom, ott rendkívül sok kéretlen megkeresést, spamet kaptam, ezt a gmail-es alkalmazásoknál nem tapasztaltam, és ezért aztán megkönnyítette az életemet. A másik nagyon jó dolog, ami ügyvédként kifejezetten nagyon fontos volt számomra, hogy titkosított adatforgalomban, ez azt jelenti, hogy nem láthatja az én adott levelezésemet, vagy adatkezelésemet, vagy bármimet külső harmadik illetéktelen személy, hanem ez egy titkosított csatornán keresztül történő adatforgalmazás.